A mai videó kifejezetten rendhagyó lesz. Nem terveztem azt, hogy táplálék kiegészítőkről egy külön sorozatot esetleg csinálni a csatornán, de rengetegen kértétek ezt, úgyhogy úgy gondoltam, hogy talán nem is lenne ez rossz ötlet. Most azt azért tudni kell, hogy nekem szerencsére van egy szponzorom, tehát én kapok egy szponzorációt egy cégtől, ugye a Nature Can cégtől, ami Európa egyik legnagyobb cége, ami a CBD gyártást illeti, természetesen más táplálékkiegészítőik is vannak, úgyhogy nyilván én ezeket használom, de az én teljes táplálékkiegészítő bevitelem az sokkal szélesebb annál, mint ami ennek a terméknek a palettája, tehát ha én bemutatnám nektek az összes létező táplálékkiegészítőt, amit használok, akkor abban rengeteg különböző cég szerepelne. Természetesen nekem ezzel nincs semmi bajom, mint ahogy láthatjátok is, ezt minden nap megteszem, folyamatosan elmondom nektek, hogy például a vitaminom nagy része az Univerzától van, bizonyos fehérjéket más cégektől fogyasztok, bizonyos egyéb táplálékkiegészítőket más cégektől fogyasztok, tehát nincs ezzel semmi probléma, tehát a márka hűség vagy a szponzoráció nem jelenti azt, hogy csak is és kizárólag a Nature Can termékeit használtam, de van egy termékkategória, amit valóban kizárólag a Nature Can-től használok, és ez pedig a CBD. Na most azt érdemes tudni, hogy ez a többség ellentétben nem úgy nézett ám ki, hogy engem megkeresett ez a cég, és én elkezdtem használni a CBD-t, hanem akik követnek engem a legeslegelső YouTube videóim óta, vagy még azt visszamenőleg, ugye a Facebookon kezdtem a Diet Gains rovattal, vagy oldallal, és ezt én 2 évig csináltam, raktam fel cikkeket, tehát akik visszatudnak engem keresni 5-6 évre a Facebookon, azok látni fogják, hogy én már a kezdetek óta használom a CBD-t, gyakorlatilag amióta Európában forgalomban van, én azóta használom, talán a legelső CBD olaj termékemet körülbelül 6 vagy 7 éve vásároltam, szerintem már inkább 7 az, mint 6, tehát én azóta folyamatosan használom a CBD-t. Na most mielőtt belemennénk, hogy mi is az a CBD, és honnan van, és milyen termékeket kell, vagy milyen termékeket érdemes választani, azt azért hozzátenném, hogy a CBD az egy olyan kategóriás termék, amire egész egyszerűen nem lehet kategorikusan azt mondani, hogy te tudod, hogy működik. Hiszen ez nem egy olyan dolog, amit utána le tudsz mérni a mérlegen, vagy a teljesítményedet meg tudod nézni az edzőteremben, vagy egy vérkép alapján meg tudod mondani az adott termék hatásosságát. Ezt a CBD-vel nem lehet megtenni, hiszen a CBD az általános egészség, az általános gyulladás szint, az általános regenerációt, az alvás minőséget, a közérzetet, a hangulatot javítja, és ezek a dolgok teljesen szubjektívek, tehát a placebo hatást soha sem lehet kivenni a képből, hiszen ha te egy terméktől jobban alszol, vagy azt hiszed, hogy egy terméktől jobban alszol, akkor a végeredmény ugyanaz, hiszen jobban alszol. Soha nem fogod tudni, hogy
ez a placebo hatás miatt van, miszerint hiszel a termékben, és emiatt jobban alszol, vagy a termék valóban segít téged abban, hogy jobban aludj. Rengetegen kérdezitek az én első számú, első kézből érkező tapasztalataimat, de ezzel mindig az a probléma, hogy azt tudnotok kell, mármint aki ismer engem vagy követ, az tudja, ugye nekem nagyon súlyos ADHD-m van, és ennek következménye az, hogy nagyon komoly problémáim vannak az alvással kisgyermekkorom óta. Tehát gyakorlatilag én használok erre más egyéb táplálékkiegészítőket, más egyéb cégektől, használok nagy mennyiségben gabát, használok nagy mennyiségben triptofán, használok melatonint egy héten legalább 3-4 éjszaka, egy héten legalább kétszer én használok receptre kapható gyógyszereket, mint például a Frontin vagy a Sanax, egyébként ugyanaz, vagy a diazepam, ez ugyanaz. Tehát nem tudom nektek egyértelműen összefoglalni, hogy milyen tapasztalataim vannak a 7 év alatt a CBD-vel, ezt nem tudom megtenni, de azt biztosan tudom, hogy ezek a termékek vannak olyan területek, ahol már bizonyítottak. Nem tudom, hogy sokan tudjátok-e, de más országokban például a rák és a kemoterápia mellé alkalmazzák, mint étvágyjavító. Nagyon sokan a szisztematikus gyulladásos folyamatok enyhítésére használják ezeket. Nem a lokális gyulladás, nem arról van szó, amikor fáj a vállad, hanem azért ennél jóval komolyabb problémák esetén alkalmazzák a CBD-t. Alkalmazzák a CBD-t teljesen egyértelműen az epilepszia gyógyítására, és ezeken a területeken ez a termék már bizonyított, tehát az nem kérdés, hogy az epilepszia esetében hasznos a CBD. Az nem kérdés, hogy kemoterápia mellett az étvágy fenntartásában hasznos a CBD. Az nem kérdés, hogy a gyulladásos folyamatokat leviszi, lecsökkenti a CBD. Ezek teljesen egyértelmű dolgok. Az, hogy a stresszkezelésben, a mentális egészségben, egyéb bipoláris zavar, más egyéb mentális problémák esetében, hogy milyen hatása van ennek a dolognak, az még nem bizonyított. Kutatási stádiumban van ez a termék, tehát széles körű kutatási stádiumban van, rengeteg különböző problémánál próbálják ugye a CBD hatásait vizsgálni, de egyértelmű kőbe vésett bizonyítékok még nagyon sok területen nincsenek. Tehát ezekkel tisztába kell lenni. Adott hát a kérdés, hogy mi is az a CBD. Na most a CBD, az a kender, egy olyan hatóanyaga, ami nem pszichoaktív, tehát nem okoz függőséget, nem okoz bódulatot, nem lehet érezni, nem fogjátok érzékelni ennek a használatát. Állandóan kérdezitek, mi a különbség a marihuána és a kender között? Semmi. Egész egyszerűen annyi a különbség, hogy a marihuánában benne van a THC, tehát benne van a pszichoaktív hatóanyag, míg a kenderben ez nincsen meg. A kenderben nincs benne a THC, a kenderben minden más megvan, ami a marihuánában, de kivéve a pszichoaktív hatóanyag. Ezt használjuk mi fel, a CBD kivonatot használjuk mi fel táplálékkiegészítőként. A táplálékkiegészítőként forgalmazott CBD-ben 0% THC van, minden országban biztonságosan forgalmazható, természetesen a jogszabályok miatt még nem minden országban legális, de ez senkit ne rettentsen el, hiszen az, hogy egy termék nem legális az adott országban, az nem azért van, mert veszélyes, hanem egész egyszerűen még nem hoztak megfelelő jogszabályokat a forgalmazásra, például az adózással kapcsolatos dolgok ilyenkor mindig kérdésesek. Érdekes tudni egyébként, vagy érdekes lehet tudni, hogy például Kanadában teljes mértékben legális ugye a THC tartalmú marihuana fogyasztása és saját használatra való termesztése, miközben a CBD nem az. Tehát Kanadában börtönbe kerülsz a CBD miatt, de semmi probléma nincsen azzal, hogyha az utcán füves cigit szívsz. Tehát senkit ne rettentsen al az, hogy bizonyos országokban még mindig illegális a CBD, majd legális lesz. Időt kell adni ezeknek az országoknak a felzárkózásra. Következő kérdés, ami mindig felszokott merülni, az a mellékhatások kérdése. Na most a mellékhatásokról annyit, hogy én megmondom őszintén, én 7 év alatt még nem tudtam olyan mennyiségű CBD-t fogyasztani, hogy mellékhatásai legyenek. Ez nem azt jelenti, hogy nincs, hiszen mindig mindenre van az az egy ember az 1 millióból, vagy a 100 000-ből, aki érzékeny az adott termék hatóanyagára, és nála súlyos mellékhatásokat okoz. Tehát biztos van, akinek mellékhatása lett a kreatin fogyasztásnak, biztos van olyan ember, akinek mellékhatása lett a tejsavú fogyasztásnak, egész biztos vagyok benne, hogy van olyan ember, akinek mellékhatása lett a nagy mennyiségű C-vitamin fogyasztásnak, tehát mindennek lehet mellékhatás, hogyha az a pekhes vagy az 1 millióból, aki erre érzékeny, de lássuk be, hogy ennek a realitása igencsak alacsony. Hogy mennyiségekről is beszéljünk, mert amit egyébként nem szoktak az emberek mennyiségekről beszélni a CBD esetén, és ez azért van, mert a CBD teljes mértékben szubjektív. Tehát a CBD dózisolása az teljesen szubjektív, hiszen az ember szervezete másként reagál ugye ezekre a hatóanyagokra, ezekre a vegyületekre, ezekre a kémiai vegyületekre, és azért nincs
megadott dózis, megadott problémához. Hiszen milyen területeken alkalmazzák a CBD-t? Legyen az első mondjuk fájdalomcsillapítás. Nem lehet azt mondani, hogy 60 mg-ot kell mindenkinek használni a fájdalomcsillapításhoz, ez nem paracetamol, ez nem egy algopirin, nem lehet ezt tudni. Úgyhogy én azt mondom, hogy próbáljuk, inkább átfogalmazom, kicsit gusztustalan lesz, de kénytelen leszek ezt mondani, hogy sajnos a CBD bevitel az szerintem pénztárca függő. Én szilárdan hiszek abban, hogy a több jobb. Egyszerűen nem tudom elképzelni azt, hogy a kevesebb jobb legyen a CBD esetében, hiszen most nem akarok részletekbe belemenni a videó hossza miatt, de aki kiguglizza a CBD adagolását bizonyos problémáknál, akkor az látni fogja, hogy kemoterápia mellé sokszor akár 5-6-700, sőt 1000 mg-okat írnak fel. Most nem akarom kiszámolni, de itt szerintem ez esetben már jó, több százezres, sőt akár milliós tételekről beszélünk havonta. Tehát nyilvánvalóan itt egy irtózatos extrém dózisolásról van szó, tehát ilyenkor már gyakorlatilag egy teljes doboznyi CBD-t fogyasztasz el naponta, és még ennek is valószínűleg nincs mellékhatása, hiszen akkor nem írnák fel, vagy nem javasolnák. Tehát én úgy gondolom, hogy nem kell ettől tartani. Én biztos vagyok benne, hogy a CBD dózisolása inkább pénztárca függő, mint bármi más. Tehát milyen területek azok, ahol érdemes a CBD-vel próbálkozni? Fájdalomcsillapítás. Tegyük fel, hogy probléma van a válladdal, tegyük fel, hogy probléma van a könyököddel. Na most ezzel nekem személyesen az az aggályom, hogy ilyenkor az emberek úgy gondolják, hogy majd egy CBD termék lesz a megoldás a problémájukra, de a problémára nem a megoldás a CBD. Értsétek meg, hogyha ti fájdalomcsillapítás miatt használjátok a CBD-t, akkor a megoldás az lesz, hogy megtaláljátok a fájdalom okát, és azt oldjátok meg, és a CBD maximum addig segít abban az időszakban, amíg rá nem jöttök, hogy valójában mi a probléma. Tehát, hogyha a vállatok azért fáj, mert szar az edzés technikátok, akkor nem fogja a CBD megoldani a problémát, mert lehet, hogy kevésbé fog fájni a vállad, de bármilyen hihetetlen, az edzés technikád ettől még szar lesz, tehát a vállad örökké rossz marad, ameddig a váll probléma okát nem oldod meg. Tehát a CBD ilyenkor csak áthidalhatja azt az időszakot, amíg te megoldod a problémát, és hagyod azt helyrejönni. Például tegyük fel, hogy étványtalan vagy valamilyen probléma miatt. Ez lehet akár egy olyan banális, egyszerű dolog, mint mondjuk tömegnöveléskor eléred azt a kalória mennyiséget, ami már neked nem feltétlenül kényelmes, de ezt kell bevinned ahhoz, hogy izmosodj, hogy nőj, akkor gyakorlatilag nyilván azt fogod észrevenni, hogy az étvágyad brutális módon platózni fog, tehát egyszerűen nem fogod tudni, vagy nem fogod könnyedén tudni megenni a kaja mennyiségedet, ilyenkor a CBD segíthet abban, hogy az étvágyadat fokozza. Nem azt mondom, hogy fokozni fogja, hanem azt mondom, hogy fokozhatja. Szintén nem a CBD a megoldás ez esetben, hiszen nem fogod tudni életed végéig megerőszakolni magad minden áldott nap, hogy lenyomd a kaját. Ha neked ez a problémát, hogy nagyon nehezen tudod megoldani a kaját, akkor meg kell találnod azokat a konkrét ételeket, azokat a konkrét ételválasztásokat, ami könnyűvé teszi a szükséges kalória és tápanyag bevitelt, és az az időszak, amíg ezt kikísérletezed magadnak, abban az időszakban a CBD segíthet abban, hogy fokozza az étvágyadat. Másik. Alvásminőség. Nagyon-nagyon-nagyon fontos kérdés. Mostanában én külön nagy hangsúlyt helyezek rá, hiszen a regeneráció az alvás közben történik, és a fejlődés elmaradásának rengetegszer, hanem a legtöbbször az oka az az elégtelen minőségű és mennyiségű alvás. Na most, én úgy gondolom, hogy mindenki annyit alszik, amennyit tud. Én nem tudom elképzelni, hogy bárkinek is lehetne azt mondani, tehát én még nem találkoztam olyan emberrel a coachingban, akinek azt mondtam, hogy aludj 2 órával többet, és ez megoldható. Hiszen ki az a hülye, aki direkt kevesebbet alszik? Nyilván mindenki annyit alszik, amennyit tud, amennyit a munkája, az időbeosztása, amennyit a körülményei engednek. Tehát, hogyha nem elégséges az alvásod, akkor az út szerintem nem járható, hogy aludj simán többet. Én úgy gondolom, hogy ilyenkor az alvás minőségét tudod javítani. Ha neked csak 5-6 órányi alvás jut, akkor ebből nem lesz 8, akkor meg kell próbálni ebből az 5-6 órából kihozni a maximumot. És ebben segíthetnek az alvást segítő táplálékkiegészítők. Ezektől nem fogsz többet aludni, hiszen ha többet tudnál aludni, akkor az lenne az optimális, de ez kinek realitás. Én úgy gondolom, hogy a minőségen kell javítani. A CBD termékek ebben biztosan segítenek. Ennek már van alátámasztott, tényként kijelenthető háttere. Tehát mindenképpen működik a dolog. Dózisokat ismét úgy mondtam, ugye ne kérdezzetek, én úgy gondolom, hogy a több jobb. Hogyha első kézből szeretnétek tapasztalatokat hallani, akkor tudom nektek mondani, hogy az én CBD bevitelem napi szinten valahol olyan
60 és 200 mg között van, hát a 60 az szerintem nagyon az alja, a 200 az elég soknak tűnhet sokaknak, főleg ugye nyilván anyagilag, de én úgy gondolom, hogy nekem erre szükségem van. Nem tudom egyértelműen kijelenteni, ahogy mondtam, hogy nekem erre szükségem van, hiszen ahogy mondtam, én más kiegészítőket, sőt néha gyógyszereket is használok a CBD mellé, ezért nem tudom izoláltan kijelenteni nektek, hogy milyen hatása van rám a CBD-nek, de ezeknek a termékeknek az összes hatása biztosan jól működik, ugyanis az alvásom az fényévekkel jobb, mint egy pár évvel ezelőtt volt, tehát gyakorlatilag mindenképpen működik valami, de hogy pontosan mi, azt nem tudom nektek megmondani, én sokkal inkább úgy gondolom, hogy ezek a dolgok összességében, szinergizmusban működnek egymással, tehát lett egy éjszakai rutinom, lett egy éjszakai táplálékbevitelem, vagy a táplálékkiegészítő bevitelem, és ezt néha, amikor úgy érzem, megfejelem vényköteles gyógyszerekkel, de ez nagyon ritkán történik meg, tehát egy héten maximum két éjszaka van ilyen, és én ezzel úgy gondolom, hogy egész jó minőségű alvásokat tudtam összehozni az elmúlt pár évben. Másik dolog még a CBD-vel kapcsolatban mindig felmerül, hogy milyen a jó cég, milyen a jó termék, honnan tudom megállapítani azt, hogy ez a CBD termék, amit vásárolok, az jó minőségű. Nagyon jó kérdés. Azt érdemes tudni a CBD-nél, ugye ahogy mondtam, hogy mivel már most már világszinten kapható, de minden országnak mások a jogszabályai, ezért nem lehet univerzálisan azt kijelenteni, hogy ez a termék mindenhol biztonságosan kapható. Hiszen ha egy olyan országban, olyan országból származó CBD-t használsz, ahol az adott termékre nincsenek szigorú minőségellenőrzési követelmények, akkor soha nem fogod tudni, hogy mit kapsz. Soha nem fogod tudni, hogy mi van a dobozban. Sajnos rengeteg ilyen termék kapható az interneten. Ha az eBay-re vagy az Amazonra beírjátok, hogy CBD termék, akkor ki fog dobni körülbelül 100 különböző gyártót, és én biztos vagyok benne, hogy ezeknek a 80%-a maximálisan gagyi. És ez egész egyszerűen a jogszabályok lazasága vagy szürke területe miatt lehetséges. Ahogy mondtam, bizonyos országokban még nincs rendkívül szigorú szabályozás ehhez, és egész egyszerűen az ilyen országban előállított CBD-nek a minősége az kérdéses, hiszen a CBD forrása, a kender minősége, a kender forrása, a kender feldolgozási technológiája országonként eltérő lehet. Nyilvánvaló, nem fogsz mérgező terméket vásárolni. Nem fogsz CBD terméket vásárolni, amitől kórházba jutsz. Tehát nem ettől kell tartani, de attól már lehet tartani, hogy mégis milyen mennyiségű és milyen minőségű CBD van az adott termékben. Tehát biztonságosnak, én úgy gondolom, hogy minden termék biztonságos, ha szigorúan ezt nézzük, de hogy hatékony-e, az már egy más kérdés. Én úgy gondolom, hogy a nagyobb cégek, az olyan cégek, akik képesek arra, képesek azt megfizetni, hogy harmadik fél által, külső forrásból fizessenek meg minőségellenőrzést, tehát nem a saját minőségellenőrzésüket végzik el, remélem értitek, hogy mit akarok ezzel mondani, hanem meg tudják azt tenni, hogy egy független céget, egy független labort kérnek meg erre, és ezeket az eredményeket publikálják, amikor ezek az eredmények nyilvánosan elérhetőek az interneten, akkor úgy gondolom, hogy abban a cégben meg lehet bízni. A NatureKen az egy ilyen cég, úgyhogy nyugodt szívvel tudom nektek mondani, ettől a cégtől érdemes CBD termékeket venni. Na most első kézből végigmegyek egy pár terméken, hiszen rengeteg CBD termék kapható ettől a cégtől, felmentek a weboldalra, és látni fogjátok, hogy szinte végtelen a termék paletta. Most nem tudom nektek megmutatni, az én kedvencem ugye az a CBD brownie, vagy CBD süti, én ebből minden nap fogyasztok legalább egyet, aki esetleg követ, az tudja, hogy én most otthon voltam Magyarországon egy hetet, sajnos benyeltem egy nagyon komoly bakteriális fertőzést a reptéren, úgyhogy gyakorlatilag 7 napot töltöttem majd, hogy nem izolációban, folyamatos betegséggel, hányás, hasmenés, és minden más egyéb ilyen mókás dolog, és gyakorlatilag a teljes ételbevitelem 6 vagy 7 napon keresztül, a szilárd ételbevitelem, a CBD süti volt, semmi más. Ezekben a süteményekben nincs édesítő, ezekben a süteményekben nincs színezék, nincs semmi hozzáadott adalékanyag, nagyon jó minőségű szénhidrátokat és fehérjét tartalmaz, és nagy mennyiségű CBD-t, tehát gyakorlatilag egyetlen süteményben azt hiszem 60 mg már megvan, úgyhogy a napi CBD minimum bevitelét egyetlen egy süteménnyel meg tudjátok oldani, hát ezt most nem tudom nektek szemléltetni, ugyanis tegnap megettem az utolsó darabot. A másik ugye a CBD kis zselé kapszulák. Tehát a zselé kapszulákkal én teljes mértékben rendben vagyok, én úgy gondolom, hogy nagyon könnyű az adagolása, nagyon könnyű ezeket a kapszulákat bárhol
bekapdosni, bárhol elviszed magaddal, teljesen mindegy, hogy milyen formában vásárolod meg, ez teljes mértékben az egyénre van bízva, kinek mi a kényelmesebb. Jelenleg az én kedvencem, de ezt ki fogom hangsúlyozni, hogy ezzel azért vannak problémák, jelenleg az én kedvenc termékem az a cukormentes CBD gumicukor. Na most a CBD gumicukrot én már közel 2 éve reklámozom nektek orva szájba, ugyanis én imádom, sajnos nagyon szeretem magát a gumicukrot, és ezek a termékek általában ráadásul rohadt finomak, különösen ez, pedig ez cukormentes. Ugyanakkor azt hozzáteszem, és most figyeljen mindenki, olvassatok a számról, mert ez egy fontos információ lesz. Ez a termék cukoralkohollal, azt hiszem, igen, eretrittel és stíviával készült, ami nem mindenkinek egyezik a gyomor baktérium tenyészetével, és én például ilyen vagyok. Tehát azt érdemes tudni, hogy a cukoralkoholokat, az eretritolt, a stíviát és ezeket az édesítőket igenis túlzásba lehet vinni. Ettől a terméktől, ha túlzásba viszed, akkor gyakran fogod látogatni a mellékhelyiséget. Én ebbe a hibába beleestem, tehát én első nap, amikor ezt megkaptam, én nekem ez annyira ízlett, hogy én cson nélkül bezúztam belőle szerintem legalább 15-20 darabot, az a nap az kifejezetten kellemetlenül érintett. Úgyhogy azt tudom nektek mondani, hogy én szépen elkezdtem ezt most ugye emelni, elkezdtem 2 darabról, 4 darabra emelni, 5 darabra, most járok napi 6-8 gumicukornál, mindenfajta probléma nélkül, tehát nincsen ezzel semmi probléma, ezt csak azoknak mondom el, akik nagyon lelkesen ezt megvásárolják, és úgy gondolják, hogy ezt majd marékszámra lehet fogyasztani, hát ezt nem lehet marékszámra fogyasztani, ezt azért hozzáteszem. Másik termék kategória még, amiről még soha nem beszéltem, és be sem mutattam nektek, az a CBD krém. És ez egyáltalán nem azért van, mert eddig nem használtam, hiszen ahogy láthatjátok, gyakorlatilag majdnem üres a doboz, tehát nyilvánvalóan elhasználtam, csak úgy gondolom, hogy nem túl férfias az, hogy én testápoló krémeket reklámozgatok itt nektek, úgy gondoltam, hogy ez egy kicsit talán nem fér bele az én saját imidzsembe, de most már mindegy, most már elmondtam nektek. Azt tudni kell, hogy nekem az egyik térdemen van egy kifejezetten ilyen, majdhogy nem kicsit ilyen ekcémára hajazó pont ugye a bőrömön, ami állandóan kiszárad és kireped és néha fáj, és ezzel a krémmel ezt 2 hónapja kordában tudom tartani, hogy most ez a termékben lévő CBD miatt van, vagy magától a krém miatt, ami egyébként egy Arnika krém, ez egy baromi jó termék lenne önmagában CBD nélkül is, most ebbe bele sem megyek, kijött belőlem az ápoló, ugyanis én ápolóként már 12 éve használom ezt a terméket ugye a betegeimen, a klienseimen, de ugyanez a termék most már kapható CBD-vel is. Ezt most lepasszolom nektek, hogy mi miatt volt ez ennyire jó a bőrömnek, de az egész biztos, hogy rendbe hozta a bőrömet ez a termék. És itt mögöttem láthatjátok még más ugye Nature-ken termékeket, de ezt a videót most nem ezért készítettem el, hogy a cégről beszéljek, hanem azért, hogy pusztán a CBD-ről. Tehát röviden nem akarok belemenni a CBD pontos elemzésébe is, hogy mi micsoda, hiszen mindenki ki tudja magának googlizni, de egyébként a videó alá beteszem ezeket a linkeket. Elég annyit tudnotok nektek, hogy mi a különbség a CBD és a marihuana között, elég annyit tudnotok, hogy miért lehetséges az, hogy bizonyos országokban esetleg nem lehet kapni a CBD-t, ez nem azért van, mert veszélyes, hanem azért van, mert ezek az országok még nem hozták meg a megfelelő minőségellenőrzési jogszabályokat a termék ellenőrzésére, adni kell nekik időt, olyan országból kell rendelni, ahol ez már évek óta legális, mint például Amerika, egyébként a Nature-ken termékek amerikai kenderből származnak, tehát ott rendkívül szigorú minőségellenőrzés van erre. Ahogy mondtam, tök érdekes egyébként, ugye, hogy Kanadában a maga a marihuana legális, míg például a CBD nem, de hát itt csak a jogszabály hézagokról beszélünk, semmi másról. Azt tudni kell, hogy az FDA az még nem egyezett bele, tehát nem univerzálisan nem fogadta el a CBD használatot, tehát ez azt jelenti, hogy aki dopping ellenőrzött versenyen indul, és esetleg rajta van a listán, akkor természetesen az ne használja. Ez nem azt jelenti, hogy dopingszert tartalmaz a CBD, hanem azt, hogy ha rajta van a listán, akkor te nem használhatod. Egyébként a koffein is rajta van, vagy legalábbis rajta volt a listán, mégse gondolja senki azt, hogy a reggeli cappuccino az dopingszernek számít, úgyhogy ezt engedjük el, srácok. Másik gyakran feltett kérdés ugye a minőség, vagy illetve a mennyiség. Érdemes tudni, ki lehet egyébként keresni, a Nature-ken oldalán például van fent egy CBD kalkulátor, tehát beírod, hogy mi a probléma, amihez szeretnéd használni, beírod a saját adataidat, és ez a kalkulátor meg fogja neked mondani, hogy körülbelül mekkora dózisban kell a CBD-t alkalmaznod. Az én válaszom erre az, hogy szerintem ezzel nem kell foglalkozni. Én úgy gondolom, hogy a CBD bevitelnek a határa az a pénztárca, bármennyire is rossz ezt hallani, vagy ezt mondani, de ez sajnos így van. Én úgy gondolom, hogy szerintem a CBD-ről legyen ennyi a dolog.
akinek szimpatikussá vált ez a termék, az menjen fel a NatureCan oldalára, nézzen szét a termékek között, és hogyha szeretné támogatni a csatornámat, mert tetszik neki az irány, amit én képviselek, akkor használja a kódomat, DietGains kódot lehet használni, ezáltal 15% kedvezményhez juttok minden termékre ugye a weboldalon. És engedjetek még nekem még egy percet ebből a videóból, mert most már meg tudom nektek fizikai valójában is mutatni az Edzés Technika című kis könyvecskét. Ez nem egy vastag könyv, tehát nem egy enciklopédiára kell gondolni, hiszen ha azt akartam volna, hogy 200 oldalban mondjak el nektek mindent, akkor nem írtam volna könyvet, hanem simán ajánlottam volna nektek több száz oldalas könyveket. De én úgy gondolom, hogy 2023-ban az emberek fő problémája, hogy ma már senki nem fog heteket arra rászánni, hogy egy testépítő könyvet elolvasson, és még ha meg is tenné, lássuk be, hogy valószínűleg meg sem érteni az abban taglaltakat. De ezt a könyvet én nektek másfél év alatt írtam, én másfél éven keresztül tömörítettem le 20-30 könyvet egyre rövidebb és egyre rövidebb, egyre jobban fogyasztható mennyiségre és minőségre, és én úgy gondolom, hogy ugyan lehet, hogy csak 70-80 oldalon, de én úgy gondolom, hogy amit ez a könyv tartalmaz, azt egyébként csak 6 vagy 7 könyv elolvasása után tanulhatnátok meg, úgyhogy aki egy nagyon-nagyon tömör, nagyon-nagyon rövid, de nagyon-nagyon érthető összefoglalót szeretne arról, hogy valójában mitől is nő az izom, hogy valójában hogyan is kell a volument, a mennyiséget, az intenzitást, a periodizációt alkalmazni a gyakorlatban, akkor ebben a könyvben ezt megtalálja. Remélem a másik kis könyvecske, ugye a sporttáplálkozás alapok már senkinek nem új, ez egy kicsit vastagabb könyv, ugyanabban a méretben, ugyanabban a minőségben kapható, ez pedig segít abban mindenkinek, hogy a saját étrendjét az összerakja, akár diéta, akár tömegnövelésről legyen szó. Én úgy gondolom, hogy rengeteg táplálkozás tudományi mítosz lerombol ez a kis könyvecske. Az alapkoncepció ugyanaz volt, tehát rengeteg könyvet próbáltam összesűríteni és összetömöríteni egy ilyen rövid kis füzetkére. Tudom, hogy nem sok, de nem az a lényeg, hogy milyen hosszú, hanem az, hogy mi van benne, és a visszajelzések alapján úgy gondolom, hogy az én elképzelésem az össze is jött, mert ez a könyv nagyon nagy siker lett. Ez még csak egy pár hete kapható, úgyhogy erről még nem tudok nektek mit mondani, de egyelőre kifejezetten úgy tűnik, hogy sokan keresitek. És a másik dolog, ami szintén most már kapható, azok a DietGains-es tök jó minőségű kis pólók, ezek egyenesen Németországból érkeznek, nagyon-nagyon jó minőségű, nagyon jó minőségű a nyomtatás, tehát rengeteg mosás, vasalást, mindent kibírnak, szerintem baromi jó kis pólók, és most már minden méretben van, tehát van MS, van XL-es, van XXL-es, úgyhogy ha bárkit is érdekelnek a könyvek, vagy a póló, akkor azok a videó alatt lévő e-mail címre küldjenek egy e-mailt, és a továbbiakat ott lehet rendezni. Aki pedig a CBD termékekkel kapcsolatban kíváncsi lett, az menjen fel a NatureCan oldalára, olvassa el a tájékoztatót, kicsit barátkozzon meg ezzel a termékkel, és a végén pedig használjátok a kódomat. Sziasztok!